Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma egy ilyen áttekintő videót fogunk csinálni. Műhelyfejlesztés címszóval vásároltam egy ilyen ZD8965-ös ónszívós kiforrasztót. Ezt fogjuk megnézni, illetve beszélünk egy pár szót úgymond, hogy mik változtak így a műhelybe, illetve van egy nagyon jó híre, majd már Facebookon és itt YouTube-on megosztottam írásban, arról beszélünk egy pár szót. Tartsatok velem! Na, első körben nézzük meg ezt a kis kütyüt. Van egy ilyen pisztoly, ugye ezzel lehet kiszívni a furatokból az ónt. Van neki egy gombja, ugye ez egy kompresszort indít be ugye a ravasz, és igazából egy főkapcsoló található még a gépen itt hátul, illetve egy standard tápkábele van. Ezt az Eleshop-tól megvásároltam, ez nem egy szponzoráció, meg semmilyenek, már többen is írtátok kommentben, hogy miért nem használok ilyet. Hát igazából az ára miatt, de most beruháztam rá, illetve, hogyha már beruháztam rá, akkor vettem hozzá pár tartalék cuccot, itt egy új ilyen palástrészt, illetve egy-egy szűrőt, egy pár adag szűrőt vettem, hogy ha esetleg tisztítani kell, vagy valami, akkor legyen. Igazából ez egy ilyen digitálisan beállítható. Az alapján választottam ki, hogy volt egy bizonyos árkategória, amit nem nagyon akartam átlépni, és azon belül a legjobbat, amit szerintem a legjobb így első ránézésre, de ha megnézitek, már alapvetően is karcosan érkezett, szóval nem kell azért annyira elájulni tőle, hogy milyen egy eszköz, de hát ennyi. Jó, és akkor megmutatom nektek, hogy hogyan működik. Most megpróbálunk beállítani egy 350 fokot. Itt van egy donorlap, és akkor ezen fogjuk most az első tesztet megnézni. Ugye lehet változtatni, hogy milyen furattal használjuk. Lehet, hogy nekem ennél egyel szűkebbre van szükségem. Mindjárt keresek egy olyat. Még én is csak kísérletezem, most előttetek bontottam ki. Na, tehát ahogy mondtam, vettem hozzá mindjárt tartalék tömítéseket, szivatszűrőket, stb. És itt van a fejek, amikből lehet válogatni. Ugye mindegyikben van egy darab forrasztó ón, hogy gondolom ne menjen tönkre, ne oxidálódjon. És akkor mindjárt lecseréljük. Megpróbálok keresni erre egy sziasszer számot, mert ez most valószínűleg meleg. Igen, ez eléggé meleg. Au. Most megpróbálunk egy egyel kisebb méretet. A bőrkém teljesen leég. Megnézzük, hogyha ez beválik, ugye ez azért lesz egy sokkal szerencsésebb variáció. Ugye nem fogy olyan sok ebből a rézhuzalból. 2 pedig kibontás után, hogyha mondjuk vissza szeretnénk építeni, mert mondok egy példát, nem tudok jó példát mondani rá, de hogyha van egy olyan szituáció, akkor amit ezzel kiforrasztottunk, azután újra használható lesz, míg, hogyha csak simán fogod magad és kiforrasztasz egy analógot, azok általában olyan hőt kapnak, hogy a jövőben már nem lesznek újra használhatók, szóval ez igazából ilyen, meglátjuk, hogy ha jól működik, akkor igazából ez egy nagyon hasznos kis szerszám lesz a számomra. Megvárjuk, míg bemelegszik. Aha. Lehet, hogy ez meg már lehet, hogy ez meg már túl kicsi lett. Aha. Hát ezt be kell lőni.
Viszont nem tudom, hogy hogyan lehet ideiglenesen lekapcsolni. Ahogy Fahrenheit. Lehet, hogy magasabb hőt kell neki adni. Nézzük. Ha megnézitek, ott belül már elkezdett gyűlni benne a kiszívott. Nem, jó lesz. Ez mint méret jó lesz, hanem kicsit több hőre volt szükség. Aha. Nézd a... Így első ránézésre, ha megnézitek, nem tudom mennyit fogtok belőle látni, szinte az összesből kijött a... Most nincs itt a csipeszem. Itt egy ceruza. Tehát szinte az összesből kijött az ón. Most megnézzük azt, hogy mi történik, ha azokra a részekre, honnan nem jött ki, adunk egy kevés fogyasztószert. Igazából furatokat elnézve kiszedtem mindent, ennek ellenére mégse akar megmozdulni. Egy első ránézés ez így nem tűnik egy jó munkának, viszont fel voltam erre készülve, ezért ugye 2 opciót gondoltam én jónak ebbe az egész történetbe. Az egyik az az, hogy a már bent lévő analógokat így kiszedni. A másik pedig az, hogy először kiszedni magát az analógot, és utána csak ezzel a géppel kitisztítani a furatokat. Ugye mindenképp az lenne a cél, hogy megpróbáljuk helyettesíteni ezt a rézzel való kitisztogatást, mert tény is valahogy egy nagyon kíméletes megoldás, de elég sokáig tart. De eddig nem érzem azt, hogy ez egy olyan gyors technológia lenne. Nem, továbbra se. Ez bizony nem mozdul. Jó. Szomorú hír, de most megpróbáljuk akkor a másik lehetőséget. Ugye olyan eszközöknél, aminek tényleg csak 1 vagy 2 vagy 3, vagy olyan alkatrészeknél, aminek 1 vagy 2 vagy 3 lába van, ott valószínűleg azért ez egy egészen működő megoldás. De még így is, esetleg még az egy opció. Nézzük csak meg itt a kiforrasztó adapter. Ó, várjál. Na hát közben történt egy olyan, hogy a kiforrasztó adapteremben lévő fűtőszál, vagy forrasztószál, vagy nem tudom, forrasztó páka igazából úgy néz ki, tönkrement. Hiába melegítettem, azt írta ki, hogy 430 fokon van, de közben semmi nem változott a hőmérsékletén. Most fel lett újra applikálva egy másik hegyre, és akkor elviekben most már jó lesz. Most várok egy kicsit, mert melegedjen fel. Ugye ennek kellett egy kis idő mindig is, hogy felmelegedjen, mert ez egy elég nagy résztest. Most várunk, és akkor utána végre tudjuk folytatni ezt a tesztet, meg ezt a kiforrasztásos történetet. Nagyon kíváncsi vagyok már rá, hogy hogyan lehet megfelelő tempót és megfelelő minőséget elérni ezzel. Egész nehezen jött most ki. Jó, és akkor most megpróbálom ezzel a gépezettel. Ugye bemelegszik. Meg tudjátok nézni kb. Milyen gyorsan melegszik be.
Na, nézzük. Na hát úgy tűnik, hogy ez lesz a jó technológia. Először a kiforrasztó adapterrel ki kell szedni az analógot, és utána már egész jól kijön. Most itt egyetlen egy furatba maradt egy nagyon picit bent. Itt most azt fogom csinálni, hogy magával ezzel oda pöttyintek egy kis forrasztóvont, és már ki is rántotta. És akkor lepucoljuk még ennek a lábát, és akkor megpróbáljuk, hogy be lehet rakni. Így. Na, hát ahogy láthatjátok, itt donorlapon kikísérleteztem úgymond a technikát. Úgy nézem, működni fog. Kipucoljuk még ezt is. Érzetre egyébként határozottan gyorsabb ezzel kitakarítani, mint azzal a ríz összevettel. Ami viszont most nehézség, ugye, hogy videózás szempontjából ezt sokkal nehezebb irányítani, ugye a videó alatt sokkal könnyebb volt azzal. Van itt egy furat, ami nem igen akar rendeződni. Igazából elvileg ennyi, lekapcsolom. Na, és hogy kicsit folytassuk ezt a videót, megmutatom nektek, hogy milyen fejlesztés lett még itt a műhelyben. Így meg tudjuk nézni magát a kiforrasztást is. Tehát bekerült ide egy egész nagy tévé. Aki Facebookon követ, az tudja, hogy vettem egy hibás tévét. Majd most mindjárt keresünk a távirányítóját is bekapcsolom. Tehát vettem egy hibás tévét, és megjavítottam, LED hibája volt neki, és így már az elektromikroszkóppal sokkal jobban fogok tudni dolgozni. Úgy van megcsinálva, hogy ahogy a tévé bekapcsol, az bekapcsolja a mikroszkópot is. Ugye ez maga a mikroszkóp. Most azt látjátok, ahogy magát az asztalt nézi. Itt van ugye a darab, amivel kísérleteztünk. Ezen a mikroszkópon van egy lámpa. Itt van az a darab, amivel kísérleteztünk, és akkor itt meg tudjátok nézni a kiforrasztásnak a minőségét. Mindjárt állítok egy kicsit a fókuszon, és akkor így meg lehet nézni a kiforrasztásnak a minőségét. Ahogy látjátok, teljesen kiszedte ugye a furatokból az ónt, ami talán egy nagyon-nagyon picit, esetleg, hogyha marad benne, azt meg már simán átlöki a láb. Ugye ezt majd még most le kell tisztítani, de azt akartam, hogy láthassátok azt is, hogy milyen, mikor éppen ki van szedve. Szóval most ez még egy ilyen újabb fejlesztés így a műhelyben, hogy bekerült ez a... Hát megpróbálok hátrébb állni, hogy lássátok így egyben. Ugye ott a laptop, amit eddig használtam, és akkor ez így már egy picivel másabb kategória. Na, hát igazából röviden és tömören körülbelül ennyi volt ez a Eleshoptól vásárolt ZD8965. Én szerintem jó lesz, kicsit bele kell jöjjek. Ha megnézitek, ott vannak bent a darabkák, nem tudom mennyire adja majd vissza, és ilyen végeredményt lehet elérni vele. Az aktuális helyzetjelentésekhez még, ami hozzá tartozik, ugye beszéltem arról, hogy december végén megkeresett az Extreme Rate, a jövőben fogok majd bemutatni pár terméket, amit ugye az Extreme Rate árul, gyárt, forgalmaz, és kaptunk egy kuponkódot, amivel 10% kedvezményt kaphattok a vásárlásból. Érdemes szétnézni, mert nagyon jó termékek vannak. Ti is jól jártok, hogyha a kuponkódot használjátok, illetve ezzel támogatjátok is a csatornát, hogyha ezt az Ursus Fix kódot beírjátok, vagy pedig azon a linken keresztül vásároltok, ami a leírásban bent van. Szerintem nagyon jó cuccok vannak náluk, most küldenek nekem egy csomó tesztterméket, ki fogjuk próbálni őket. Én azt gondolom, hogy nagyon passzol a profilomba az ő
termékeik. Én ezt egy nagyon jó lehetőségnek tartom, hogy megkerestek. Reméljük, hogy nagyon jó anyagok lesznek ebből, illetve lehetőségetek lesz nektek is tuningolni úgy, hogy kontrollereteken egy kicsit, hogy ezek azért felhasználóbarát, nem túl sok forrasztás igénylő dolgok, azért itt nem egy analóg beforrasztásról van szó, hanem egy tényleges userbarát megoldásról. Jó, és akkor még egy apró fejlesztés történt. Vásároltam ide 2 darab praktikeres salgóporcot, hogy itt a műhelyben egy kicsit rendet rakjak. Nincs az a nagy rend az asztalomon, de most már lesz hova rakni a donor alkatrészeket, stb. Ja, meg még a falra raktam föl egy ilyen temus kis tárolót, ezen, hogy Xbox feliratoztam, hogy minek az alkatrészei, már ami eddig eljutottam, még azért nem mindennel, de feliratoztam, hogy mi merre hány méter. Jó, akkor igazából úgy gondolom, hogy ezt az epizódot lezártam, bemutattam az új szerszámokat, amiket sikerült beszerezni, amit hozott a Jézuska, ugye hozott most egy új tévét, ugye így már az elektromikroszkóp egészen más képet fog adni, mint a kis laptopom, illetve igyekszem majd nektek, ugye ez egy memóriakártyával operáló kis szerkezet, olyan felvételeket készíteni, hogy jók legyenek, viszont amivel még mindig tartozok nektek, az majd egy komolyabb világítás ide, hogy a kamera sokkal jobban fókuszáljon, de ez is el fog jönni, ígérem, folyamatban van. Ne felejtsétek el, akkor az Extreme Rate kapcsolatos videók hamarosan érkeznek, és ha bármi kérdésetek van, nyugodtan tegyétek fel a komment szekcióban. Köszönöm, hogy velem tartottatok, a következő videóban találkozunk. Sziasztok!